Az előző videóban, amit szerintem érdemes megnézni videó elkezdése előtt, mert gyakorlatilag ez egy folytatása az előzőnek, amelyben olyan üzenetekről beszéltem, ide beszúrom, amelyeket mi küldtünk a világűrbe. És hogy azt ígértem, ezt most ebben a videóban megfordítom, és olyan üzenetekről lesz ma szó, amelyek hozzánk érkeztek. Valahonnan a nagy semmiből. Egyébként szeretném megköszönni azt a sok kommentet, amit a legutóbbi videó alá írtatok. Örülök, hogy ilyen gazdag gondolkodással rendelkező nézőim vannak. Nagyon sok értelmes vélemény érkezett. A hosszabbakat sajnos nem tudom bevágni, mert túl hosszúak lennének ahhoz, hogy ezt kibeszéljük. Ezért inkább, és ahogy azt ígértem is, csak pár rövid kommentet választottam ki, amelyeket most felolvasok, hozzáfűzök én is valamit, már amit tudok, és így kezdjük el felvezetni ezt a mai témát. Az a baj, hogy még túl éretlenek vagyunk ahhoz, hogy felvegyük a kapcsolatot egy új világgal. Szerintem, hogyha meg is kapták az üzeneteket, akkor se fognak rá válaszolni, mert ordít rólunk, hogy nem tudjuk majd komolyan venni a helyzetet, még akkor sem, mikor már itt állnak a szemünk előtt. Igen, de mi van akkor, hogyha pontosan ez a céluk? A lassú csepegtetés módszere. Azért, hogy legyen időnk feldolgozni a létezésüket. Ők is tudják, hogy nem szabad ajtóstól rontani a házba, mert abból csak ijegység lesz, ami szintén buta döntésekhez vezet. Engem csak az zavar, hogy küldjük az üzeneteket, amelyben általában a béke szerepel, aztán pedig, hogyha valaki megkapja és idejön, akkor csak annyit fog látni, hogy egymással háborúzunk és pusztítjuk a földet. Ezt hívjuk képmutatásnak. De erről híresek vagyunk. Lényegében ez is elmond rólunk valamit. Bemutat minket. De persze csak akkor, hogyha az a faj, aki olvassa, legalább van olyan intelligens, mint mi, és rögtön leesik neki a vetítés. Szerintem, ha a földön kívüliek megtalálnának minket, nem az lenne a fejükbe, hogy na most leigázzuk őket, hanem inkább az, hogy végre találtunk valakit rajtunk kívül is. Mert ha mi ennyire keressük őket, és senkit se találtunk, akkor valószínűleg ők is ugyanígy vannak ezzel, és szintén örülnek annak, hogyha találnak valakit. Nem értek veled egyet. Legalábbis lehet, hogy tényleg örülni fognak nekünk, de az nem biztos, hogy már nekünk is tetszeni fog. Képzeld el, hogy egy adott fejlettségi szint felett, egy magas fejlettségi szint felett már kinövöd a bolygót, amin élsz. Egyszer elfogy az olaj, egyszer elfogy a víz, és a sok atomfegyver miatt előbb vagy utóbb minden fertőző lesz, és már nem tudsz mit tenni. És azzal a céllal indulsz el új életet keresni. Nem az élet érdekel téged, hanem az, hogy olyan bolygót találj, amin van élet, és egy olyan bolygót találj, amit tovább zsákmányolhatsz. Mindezt azért, hogy a fajod tovább életben maradhasson. Igazából azzal baj nincsen, hogyha nyitunk a földön kívüli élet felé, mert természetesen az ember kíváncsi, és mindig nagyobb és nagyobb kihívásokat állít maga elé. Viszont ha csak a természetet vesszük alapul, akkor nagy hiba ilyen részletesen beszámolni arról, hogy mi mit is csinálunk és hogyan élünk. Nem kellene ilyen szinten bizalommal fordulni olyan esetleges élőlények felé, akiket nem ismerünk. Mert persze most gondolhatjuk, hogy megkapják az üzenetet, és boldogan idejönnek megnézni egy színházi előadást, inni egy sört. De ahogy a videóban is elhangzott, a fejlettebb általában uralkodni akar a kevésbé fejlett felett. És ha ide tudnak jönni, van hozzá tudásuk, akkor bizonyára fejlettebbek. Ez persze nem jelenti azt, hogy ne lehetnének békések, de élni kellene a gyanúval, hogy mi van, ha. Szerintem nem tudnánk egymás mellett élni. Nem tudnánk nyugodtan leülni egy asztalhoz, és együtt meginni egy sört. Egészen addig, amíg ki nem alakulna a kölcsönös bizalom. Viszont az emberek még egymásban sem bíznak, nemhogy egy másik DNS-sel rendelkező, gondolkodó értelmiségi fajban. Szerintem titokban mindkét fél részéről egy olyan hidegháború indulna meg, és van egy tippem, hogy ki járna rosszabbul. Egyébként a most következő felvetés ez nem csak a kommentelőnek, hanem úgy alapvetően mindenkinek szól. Két szó, állatkert hipotézis. Ketrecek mögé zárjuk az állatokat, nézegetjük, megfigyeljük őket. És ők, az állatok, az állatkertben mindvégig abban a tudatban élik a mindennapjaikat, hogy ez az ő világuk. Ennél a ketrecnél már nincs tovább. Igaz, hogy látnak embereket néha-néha ott az üveg mögött. Sőt, elég sok embert látnak ott az üveg mögött, de egyrészt nem fogják fel, hogy mi történik, másrészt nincs más választásuk. És ez akár egy hasonlat is lehet, aki érti, az úgyis levonja majd a párhuzamot a két téma között.
De előtte kezdjük el magát a témát, és kezdjük el magát a videót Enrico Fermivel, aki a Fermi paradoxon megalkotásával kis túlzással létrehozta az állatkert hipotézist. Mit is jelent az a Fermi paradoxon? És mivel azt látom, hogy nagyon sokan még a paradoxon fogalmával sincsenek tisztában, használják, de úgy nagyon nem azt jelenti, amire ők gondolnak, ezért, hogyha már Fermi paradoxon, akkor először tisztázzuk azt, hogy mi is az a paradoxon. A legegyszerűbben egy példamondaton keresztül tudnám elmagyarázni. A kedvenc színem a piros, de amúgy én utálom a piros színt. Tehát paradoxon egyenlő, ellentmondás, lehetetlenség, értelmetlenség. A Fermi paradoxon is valamilyen hasonló ellentmondásosságra épül, hisz azt mondja ki, hogy olyan nagy az univerzum, hogy lehetetlen az, hogy ne lenne benne máshol is intelligens élet. Igen, de akkor miért nem találkoztunk velük? Ez látszólag nem egy olyan erős paradoxon, sőt úgy tűnhet, hogy ez nem is egy igazi paradoxon, de igenis az. Sőt, egy nagyon érdekes kérdésre világít rá. Fermi egy olyan kérdést tett fel magának, amely azóta több millió embert foglalkoztat nap mint nap. Azt kérdezte, hogy lehet az, hogy a jelenlegi ismereteink szerint olyan nagy az univerzum, hogy szinte lehetetlen, hogy ne létezzenek földön kívüliek. De akkor hol vannak? Miért nem találkoztunk velük eddig? Ez egy olyan nagy kérdés, hogy én, mint egy egyszerű polgár, nem tartom magam annyira műveltnek, hogy elmagyarázom, sőt értelmes választ adjak erre az egyszerű kérdésre. Viszont véleményem azért nekem is lehet. És most azt következik. Véleményem szerint a Fermi paradoxon tényleg értelmetlen. De nem a paradoxonsága miatt, hanem azért, mert az első találkozás alkalmával már értelmét vesztette a kérdés felvetése. Véleményem szerint az ember már igenis találkozott földön kívüli életformákkal. És csak hogy konkrétabban fogalmazzak, és ne legyek félreérthető, szerintem, és most azt mondtam, hogy szerintem már van tudomásunk arról, hogy nem vagyunk egyedül az univerzumban. Az ezzel ellentétes megnyilvánulás pedig csak színjáték. És lehet engem bármennyire nagy hülyének gondolni ezen kijelentésem miatt, de én így gondolom. Ergo, Fermi paradoxonja az ember korlátai miatt született meg, pontosan úgy, ahogy azt Fermi is gondolta. Ezt persze nem mondhatta ki, de ő is tudta, hogy a számok alapján az, hogy egyedül vagyunk, az szinte lehetetlen. És nem is kell olyan messzire mennünk. Nem is kell több 100 milliárd galaxisra gondolni, hanem elég csak kitekinteni ide a szomszédba. A folyékony víz lehet a Marson. A Marson. Ez azért nagy szó, mert egyrészt a víz az élet legfőbb alkotó eleme. És ez nem azt jelenti, hogy marslakók élnek a Mars belsejében, hanem azt, hogy még csak messzire sem kell mennünk. Nem csak a Mars az egyetlen ilyen bolygó, sőt elviekben még a Holdon is van víz. Ilyen alapon az sem kizárt, hogy baktériumok legyenek rajta. És ilyen alapon az sem kizárt, hogy rajtunk kívül nem csak egy, hanem több ezer intelligens faj élhet az univerzumban. Másrészt tegyük hozzá még azt is, hogy mi emberek az univerzum idejében mérve alig egy másodperc élünk a Földön. A fejlődés, és mint az a mi példánkon is látszik, egyik pillanatról a másikra volt ugrásszerű. Képzeljünk csak el egy olyan civilizációt, akik már mondjuk a dinó kihalásakor voltak azon a szinten, mint mi most. Mégis milyen fejlettek lehetnek ma? Lehet, hogy már rég elérték a fénysebességet. Lehet, hogy ők már nem csak a tengerhez, hanem egy másik bolygóra járnak nyaralni. És nem akarok jobban belemenni, én itt ezt abba hagyom, most tényleg térjünk rá a videónk origójára. Az eddig már észlelt üzenetekre. Az első ember, aki írt is arról, lehet, hogy már korábban is voltak, de az első ember, aki írt is arról, hogy idegen rádiójeleket fogott, vagy furcsa rádiójeleket fogott, ő a nagyra becsült Nikola Tesla volt. Azt állította, hogy furcsa ismétlődő jeleket fogott, nem tudja, hogy mit jelentenek, de az biztos, hogy a jel egészen pontosan a Mars felől érkezik. Az egyik legikonikusabb üzenet, amiről szerintem már nagyon sokan hallottak, az nem más, mint a hűhajel. Azért is hívjuk hűhajelnek, mert mint az ezen a képen is látszik, a fickó, aki felfedezte, ő annyira meghökkent, hogy csak ennyit írt a kinyomtatott papírra.
HOW, vagyis hűha. 1977-ben a jel felfedezésekor még nem rögzítették hangformájában is a jeleket, mert minden csak az adatokban rögzült. Nem volt értelme hangformájában is rögzíteni, hisz az adatokból bármikor elkészíthető egy jel hangformájában is. A hűha jel rekonstrukcióját hallhatjátok majd a következő percekben, de még mielőtt rányomnék a lejátszás gombra, annyit még mondanék, csak hogy eljátszunk a gondolattal, és nem tagadom, hogy engem kirázott a hideg, amikor belegondoltam és belehallgattam, és miközben hallgatjátok majd, képzeljétek el, hogy ez a hang egy civilizáció utolsó üzenete. Képzeljétek el, hogy ez volt az utolsó reményük, az SOS jelük, amit küldtek valahova az univerzumba, és amit mi megkaptunk 1977-ben. Mint azt mondtam, ez csak egy az adatokból rekonstruált hanganyag, de biztosra vehetjük, hogy az eredeti is pontosan ugyanígy hangzott. És amit kiemelnék, és amire felhívnám a figyelmeteket a hűha jel kapcsán, az az, és ha valaha is, de talán üzeneteket kapunk a világűrből, akkor nagy valószínűséggel ez a száma szintén megjelenik majd benne. 1420 MHz. A hűha jel frekvenciája 1420 MHz. Ami azért is furcsa, mert a világegyetemben előforduló leggyakoribb anyag, a hidrogén frekvenciája szintén 1420 MHz. Ha tegyük fel, bebizonyosodna, hogy ezt a rádiójelet valóban egy másik faj küldte, akkor az érthető lenne. Hisz ez a szám, az 1420 egy nagyon különleges szám. Legalábbis ezt a számot minden intelligens faj felismerné, hogy különleges, és lehet, hogy pont itt is az volt a cél. Ami még érdekesebb, és ami csak felrakja a pontot az i-re, hogy 1977 óta egyetlen egy olyan jel sem érkezett az űrből, ami pontosan ugyanolyan lenne, mint a hűha jel. Semmilyen hasonló jel nem érkezett. Pedig több 10 év alatt azért sokat fejlődött a technológiánk, sokkal több rádióteleszkópunk van a világ minden táján, amelyek ráadásul sokkal érzékenyebbek, mint 40 évvel ezelőtt, de még így sem sikerült egyetlen egy hasonló jelet sem fogni. Szerintem ez egyben érdekes és rémisztő is. A most következő érdekesség, amit megmutatnék nektek, az szintén egy rádiójel 3 milliárd fényév távolságból. Az FRB 121-102 nevű jel ciklusosan, azaz 161 naponta megismétlődik. A következő másodpercekben lejátszom ezt a hanganyagot, ezt a rádiójelet, és hihetetlen belegondolni, sőt talán fel sem fogjuk, hogy a most következő rádiójel, amit mi hangformájában is hallgathatunk, az 3 milliárd éve keletkezett. Egyesek szerint ez a rádiójel ez többet rejt magában, mint azt valaha is gondolnánk. Ahogy hallgattam ezt a hanganyagot, különböző érzések kavarogtak bennem, de inkább ami megfogalmazódott bennem az az, hogy mennyire nagy az univerzum,
felfoghatatlanul nagy. És nem hiába mondom azt, hogy felfoghatatlan, mert tényleg az. Egyébként már többen megpróbálták ezt a jelet megfejteni, különböző programokkal torzítani, másítani, hát ha valami értelmes üzenetet kapunk, van, aki szerint ez egy zene, van, aki szerint egy szívdobogást hallunk, de van, aki azt gondolja, és én is ezzel egyetértek, hogy teljesen felesleges értelmet keresni benne, hisz az üzenet nagy része az idők során az elveszett, megtört. Szóval még hogyha lenne is bármilyen értelme, akkor sem tudnánk azt elolvasni. Olyan, mintha egy könyvet szeretnénk megérteni egyetlen egy mondat alapján. Szinte lehetetlen. De nem csak rádiójelek érkeztek. Legalábbis, hogyha hiszünk a szemünknek. Ugye a legutóbbi videómban, az üzenetek, amelyeket a Földön kívülieknek küldtünk című videómban beszéltem az Arecibo üzenetről, amelyet mi küldtünk a csillagok felé azzal a reménnyel, hogy egyszer majd valaki netán válaszol. Hát egyesek szerint ez a válasz 27 évvel később meg is érkezett. És mint az ezen a képen is látszik, a fehér háttérű üzenet volt az, amit mi küldtünk, a barna háttérű üzenet pedig a 27 évvel későbbi válasz. Amit gabonakör formájában kaptunk meg, egyértelmű hasonlóság, szinte ugyanaz, minden ugyanaz, ezért is gondolják azt sokan, sőt tudják, hogy ez volt a válasz a mi Arecibo üzenetünkre. Na de mit is kaptunk? Fentről haladjunk lefelé. Leírták, hogy ők is ugyanúgy 10-es számrendszerben gondolkodnak. Ők is ismerik a hidrogént, a nitrogént, az oxigént, lerajzolták a DNS-üket, stb. És ami érdekes, hogy ők is ugyanezt a naprendszert rajzolták le, mint amit mi is. Ami azt jelenti, hogy nincsenek is olyan messze, mint gondoltuk. Ezen üzenet mellé, az Arecibói válasz mellé még egy másik üzenetet is, képet is berajzoltak a búzába, mégpedig ezt az arcot, ami csak még jobban megerősítette, legalábbis sokak szerint, hogy az üzenetet valóban a Földön kívüliek hagyták hátra. De sokak bánatára később kiderült, és egy társaság magára is vállalta, hogy ezeket a gabonaköröket, a bal oldalit 2000-ben, a jobb oldalit 2002-ben igenis ők készítették, és a 2001-ben készült alkotást azért is tervezték az Arecibo üzenet mintájára, mert kíváncsiak voltak arra, hogy az emberek mennyire tudnának megfejteni egy pontosan ugyanolyan üzenetet, mint amilyet mi 27 évvel ezelőtt a csillagok közé küldtünk. Persze akadtak nagyon sokan, akik ezt megkérdőjelezték, hogy hát ez nem is igaz. Ilyen pontos alakzatokat ember nem tud a gabonába vésni, rajzolni. Egyrészt, de igenis tudunk. Másrészt, hogyha a középső gabonakör valóban az Arecibói válasz volt, akkor miért készült egy évvel korábban és egy évvel később is egy gabonakör szinte ugyanott? Ha az Arecibo üzenetre akartak volna válaszolni, akkor azonnal arra is válaszoltak volna. Valamint azt se felejtsük el, hogy ha ez valóban egy üzenet lenne, akkor az nem csak azt jelentené, hogy csak felismerték az üzenetünket és válaszoltak, hanem azt is, hogy meglátogattak bennünket. De ne kanyarodjunk el a témától. Nagyon sok gabonakör készült már szerte a világban. És igen, vehetjük úgy is, hogy ezek is üzenetek számunkra, a művészi gabonakörök kivételével. De térjünk most vissza pár perc erejéig a Földre érkezett idegen rádiójelekre. Az igazságot szerintem talán sosem tudjuk majd meg, de a hivatalos és a tudósok által is elfogadott álláspont az, hogy ezek a rádiójelek, a hűha, egy üstököstől, egy semleges hidrogénfelhővel körülvett üstököstől érkeztek, és ezért is volt 1420 MHz a frekvenciája. Az FRB 121-102 pedig egy neuroncsillagból származó rádiókitörés. FRB, vagyis Fast Radio Burst, magyarul gyors rádiókitörés, amelyek persze minden esetben természetes eredetűek. Egy neuroncsillag okozza őket, és semmilyen köze nincs semmilyen földön kívül létformához. Viszont ami vicces, hogy ez még nem bizonyított, és ez csak feltételezés. Nagyon sok vita zajlik mind a mai napig e téma körül, de a tudósok szerint, és most kapaszkodjatok meg, az FRB az egyik, vagyis a rádiókitörés az egyik legvalószínűbb lehetőség az ilyen üzenetek magyarázatára.
Az FRB-ket egyébként mind a mai napig észleljük, nemrég fedeztük fel őket, szóval ezek egy olyan teljesen új dolgok a csillagászatban, viszont itt vannak, és mind a mai napig fogjuk őket, elemezzük, hallgatjuk, nézegetjük, és eddig már több mint 100 ilyen jelet sikerült befognunk, de a tudomány mai állása szerint az FRB-k igenis természetes eredetűek. A rádióhullámok egy neuroncsillagból. Mindenre van magyarázat. Igaz, hogy néha a magyarázatok keszekuszák, és évente változnak a tanulmányok eredményei, és ezzel együtt az álláspontok is, de biztos, hogy csak mi nem értjük. Nyugodjunk meg, a nagyok biztos, hogy tudják, hogy mit csinálnak. Tudom, hogy nagyon sokan rajonganak közületek, és ebbe a körbe én is beletartozom, Nikola Teslaért. Ugye mondtam, ő is fogott furcsa rádiójeleket a Mars felől valamikor a 20. század elején. Nos, a mai hivatalos álláspont az, hogy Tesla azt sem tudta, hogy akkoriban, hogy mit beszél. A rádió felfedezésének a hajnalán volt, biztos, hogy nem tudta azt, hogy mit lát és mit hall. És ez jellemzi szinte az összes ilyen üzenetet. Hogyha vannak is ilyen üzenetek, akkor azok biztos, hogy természetes eredetűek, de hogyha azt Tesla mondja, és azt mondja, hogy a Mars felől érkeztek, és nem egy csillagból, akkor arra az a válasz, hogy biztos, hogy figyelmetlen volt Tesla, és azt sem tudta, hogy mit beszél. Tudom, hogy sokan azért kattintottak erre a videóra, hogy én ha majd bizonyítékokat hozok, és sorakoztatok fel a földön kívüli létformák létezésére. Olyan bizonyítékokat, amelyek tagadhatatlanok, viszont hogyha lennének ilyen bizonyítékok, akkor azok már nem lennének. Minden egyes idézőjeles bizonyíték, amit ebben a videóban bemutattam, ezek mind-mind a te gondolataid alapján válnak azzá, amivé te akarod. Bizonyítékká, vagy épp hülyeséggé. Egyelőre még nem vagyunk felkészülve. Se az egyén, se társadalmi szinten bármilyen tényleges bizonyítékra, bármilyen történelmet megreformáló bizonyítékra. Nem lenne semmi értelme, mert a társadalmunk az így tökéletes, ahogy van. Hibátlan. És ezt most nem a saját nézőpontomból értem. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy meghallgattatok. Nagyon sok minden van még, amiről nagyon szívesen beszélnék és beszélgetnék veletek, de ennyi fért ebbe a videóba. Majd talán egy következő videóban még folytatjuk. Mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, bátran kommenteljetek ez alá a videó alá is, örömmel olvasom a gondolataitokat, a véleményeiteket, és ezzel itt le is zárnám ezt a videót. További szép napot és estét mindenkinek, találkozunk a következő videóban. Addig is, sziasztok!